Önök az Emprém Televízió híradóját látják kedden. Jó estét kívánok, kedves nézőink! Ahogy megszokhatták, legfontosabb híreinkkel kezdünk. Misztériumjáték, kosztümös felvonulás, érseki szentmise, Pünkösdi Szent Erzsébet ünnep Sárospatakon. A Kálvária képekben festményeket ajándékozott egy újhelyi művész Sátoraljóújhely önkormányzatának. 15. jubileumi nemzetközi gyermekfesztivál Pálházán. 23. alkalommal rendezték meg Sárospatakon a Pünkösdi Szent Erzsébet napokat. A háromnapos rendezvénysorozat a kikapcsolódásra, a pihenésre és a hitben való megerősödésre egyaránt tartogatott programokat. Bár az időjárás kezdetben nem igazán kedvezett a szabadtéri eseményeknek, ettől függetlenül mindenki megtalálhatta az érdeklődésének megfelelő eseményt. A háromnapos rendezvényre közel 2000 érdeklődő érkezett. Árpádházi Szent Erzsébet 1207-ben született Sárospatakon. A királylány mindösszesen 24 évesen hunyt el, aki csodatételei nyomán 9. Gergely pápa 1235-ben szentté avatott. Az elmúlt 23 évben a sárospataki Pünkösdi Szent Erzsébet napok változatos programjaival ráemlékeznek a szervezők és a résztvevők egyaránt. Egy év kihagyása után most megújult programokkal várta a település az érdeklődőket. Az eddigi 23 Pünkösdi Szent Erzsébet ünnepből 20-at az Árpádházi Szent Erzsébet Történelmi Társaság szervezett, és az idei évtől, tehát tavaly egy év szünetet tartottunk, amiben úgy gondoltuk, hogy a pihenés és megújulás és újragondolásnak az ideje lesz ez, és a februári közgyűlésünkön a társaság tagjai úgy döntöttek, hogy a kosztümös felvonulás az, amivel mi indítottunk, és amivel kezdtünk, és amit a legfontosabbnak tartunk. Ezt minden évben mi megtartjuk, és mi szeretnénk szervezni, de az összes többit, a körülvevő programot, azt nem éreztük úgy, hogy ez a mi feladatunk lenne továbbvinni, hiszen ez egy egész várost, régiót érintő turisztikai látványossággá vált. Ennek eredményeként Sárospatakváros önkormányzata mellett annak cégei, intézményei és további egyesületek is bekapcsolódtak a szervezésbe. Bár az időjárás kevésbé kedvezett a szabadtéri rendezvényeknek, azért így is volt izgalmas program, ami közül választani lehetett. A Sárospataki Lovagok Egyesülete például a hagyományőrző programokkal gazdagította a napot. Nekünk önkormányzatnak és későbbiekben a mindenkori önkormányzatnak is kötelessége az, hogy Árpádházi Szent Erzsébetről, Sárospatak leghíresebb szülöttjéről megemlékezzünk, hiszen még mindig kevesen tudják azt, hogy 1207-ben itt Sárospatakon született Árpádházi Szent Erzsébet, aztán Turingiában folytatta az életét, de mára már egyre többen ismerik sárospataki Szent Erzsébetként is. Köszönettel tartozunk a Szent Erzsébet Társaságnak, és köszönettel tartozunk azoknak a sárospatakiaknak, akik az ő tiszteletét, az ő hagyományait eddig is méltóképpen ápolták. Nekünk önkormányzatnak pedig az a dolgunk, hogy az ő elképzeléseiket, azokat támogassuk. Én biztos vagyok abban, hogy ennek az összefogásnak, ennek az új lendületnek köszönhetően egy olyan rendezvény sorozattal, akár egy egész hétvégé, egy egész héttel egy újabb színes palettát tudunk majd biztosítani az ide látogató turistáknak. A programok között néptánc, kézműves foglalkozások, kirakodó vásár is színesítette a háromnapos programsorozatot. Több száz érdeklődő vett részt a Sárospataki Szent Erzsébet napok keretében azon a kosztümös felvonuláson, amely az Árpádházi királylány életét jelenítette meg. A háromnapos programsorozatnak ez egy elmaradhatatlan eseménye, amely valóban az emlékezés szolgálja. Egy évnyi szünet után most korosztálytól függetlenül sokakat vonzott ez az esemény is a városban. A Szent Erzsébet Történelmi Társaság ebben az esztendőben is hívta és várta a településen élőket, illetve az ide látogató turistákat arra a történelmi kosztümös felvonulásra, amely az Árpádházi királylány Szent Erzsébet életét dolgozza fel. A hagyományoknak megfelelően a menet a Rákóczi várudvaráról indult. A picin királylány az úrnak 1211. esztendejében. Látván a várkapu előtt télvíz idején az éhező szegényeket, megszánta őket, s kendőjébe kötve elemózsiát vitt neki.
Szent Erzsébet leginkább ismert csodatételét, a kenyér rózsává változása ezúttal sem maradt ki a történelmi kosztümös felvonulás megjelenített mozzanatai közül. Követően a menet a művelődés háza előtti téren mutatta be Szent Erzsébet életének következő állomását. Uram, édes jó uram, kire adjod gyermeket? És aki fejedelem asszonyként a nyomorultak megsegítője, az elesettek is tápolója volt, most minden javát, jószágát, kincsét szétoztá a szegények között. A menet ezt követően már a bazilika minorhoz tért vissza. Isten legszentebb szolgálója, a Sárospatakon született Erzsébet híre, szélese világon elterjedve ragyogott, mert az áldott Jézus megmutatta, hogy menyasszonya, Szent Erzsébet nagy lesz érdemeiben, mégpedig számos csoda, megtisztelő dicsősége által. A látványosság mellett a lelki feltöltődésre is lehetőséget adott az esemény. Négy a magyar kálváriát ábrázoló festménnyel ajándékozta meg Sátoraljóújhely önkormányzatát Dudásné Ferkó Klára. Az újhelyi amatőr művész azért döntött ezen képek mellett, mert a kálváriáról sokaknak eszébe jut Sátoraljóújhely, ráadásul az elmúlt évek alatt közkedvelt kiránduló helyé vált a Nemzeti Zarándokhely. A város vezetők örömmel vették a felajánlást. Dudásné Ferkó Klárának több alkalommal volt kiállítás a Sátoraljóújhelyben, bemutatkozott már a Kossuth Lajos Művelődési Központ galériájában és a Városi Könyvtárban is. Szívesen készít csendéleteket, tájképeket, de szülővárosának nevezetességeit is előszeretettel örökíti meg a vásznon. A Sátoraljóújhelyi amatőr festő ajándékozott a magyar kálváriát négy különböző látásmódban bemutató képet Sátoraljóújhely önkormányzatának. Magyar kálváriát azt, mielőtt még nem csinálták meg szépen az utat, meg azt a átsúszó pályákat, meg ezeket még úgy van megfestve, a országzászló meg a háború utáni időszakot ábrázolja, amikor csak olyan romos kövekből állt. Most nagyon felkapott ez a hely kirándulás szempontjából, és nagyon gyönyörűen meg van csinálva minden. Úgyhogy a legjobb helyre kerül szerintem. És örömmel hoztam el a képeket. A festményeket a város polgármestere vette át. Szamosvárgyi Péter azt mondta, örömmel fogadták a felajánlást, hiszen a képek azt a nemzeti zarándok helyet örökítik meg, mely az elmúlt évben lett felújítva, és ahol idén további fejlesztések is végbe mennek. A képek pontos sorsáról még nem döntöttek a városvezetők. Vagy a polgármesteri hivatal falait díszítik majd, vagy a településre látogató delegációknak ajándékozza az önkormányzat. Divat lett képeket, festett képeket, aktuális képeket ajándékozni a különböző delegációknak, ami nem 50-100 évvel ezelőtt készült munkákat jelent, hanem a jelent és a jelenkorban élő, lehetőleg helyi festők képei. Nos, ajándékozásra is tudjuk használni ezeket a képeket. Azt hiszem, hogy valaki, aki Sátoraljóújhelybe örömmel és barátsággal jön, annak bármikor, amikor ránéz a képre, eszébe jut az a hangulat, amit itt érzett ebben a városban. Dudásné Ferkó Klára festményei a Magyar Kálvária kapuját, a stációkat és a Szárhegy tetején álló Szent István kápolnát, illetve 100. országzászlót ábrázolják. Árpádházi Szent Erzsébet szentté avatásának 781. évfordulóján a Sárospataki vízikapunál ünnepi szentmisét celebrált dr. Ternyák Csaba egriérsek. A misére az egyházmegye és az ország különböző pontjairól mintegy 3000 fő érkezett. A szentmise után körmenet indult Árpádházi Szent Erzsébet erekéjével. A körmenet végén pedig gyalogos zarándoklat indult a Szent Erzsébet úton Kassára. Az irgalmasság Szent TV-ben Pünköst hétfőn Sárospatakra hívta és várta az egyházmegye híveit és papjait,
Ternyák Csaba érsek. A hívó szóra mintegy 3000 ember hallgatott. A Szentnegyedben már reggel óta nagy volt a nyüzsgés, az egyházmegye és az ország különböző pontjairól érkeztek a zarándokok. Az óriási érdeklődésre való tekintettel ezúttal nem a bazilika minor adott helyet a szentmisének, hanem a vízikapunál tartották meg az eseményt. Az irgalmasság évét Ferenc pápának köszönhetjük, aki mint egy látnok kitalálta és meghirdette a katolikus egyházban, és számunkra pedig annyira természetesnek kínálkozott ez a lehetőség, hogy az egyik zarándoklatot éppen Sárospatakra irányítsuk az egész egyházmegyéből, hiszen Szent Erzsébet példa mindannyiunk számára az irgalmasságra, arra, hogy hogyan tudjuk mi az Isten irgalmasságát átváltani az emberi irgalomra, hogy egymással szemben, önmagunkkal szemben is irgalmasak tudjunk lenni. Fontos, hogy Szent Erzsébet példája fellelkesíti a zarándokokat, hogy ki tudjanak tartani a kereszténység mellett, tette hozzá az érsek. Majd pedig arról beszélt hírműsorunknak, hogy reméli az elkövetkezendő években még többen érkeznek majd Sárospatakra. Évek óta pünkösd hétfő az mindig a Szent Erzsébethez való zarándoklatnak a napja. Abban reménykedünk, hogy a következő években még többen el fognak zarándokolni, megszeretik Sárospatakot, még jobban megszeretik Szent Erzsébetet és a szívükbe zárják. Az érseki szentmisét követően a hagyományos körmenet vette kezdetét a Szent Erzsébet erekével. A menet a bazilikához érve erőt és hitet adott az éppen kassára induló zarándokoknak. A Szent Erzsébet ereke pedig erdélyi körútra indult, a héten a sárospataki plébános és az egriesek közreműködésével a nagyváradi egyházmegye központjába vitték az erekét, majd napokon keresztül több erdélyi magyar közösséghez jut el Szent Erzsébet Sárospatakon őrzött erekéje. . 2001-ben rendeztek először a Hegyközi Pálházán Nemzetközi Gyermekfesztivált, azzal a céllal, hogy a térségbeli és a szlovákiai magyar iskolák tehetséges tanulói bemutatkozzanak a különböző művészeti ágakban, szem előtt tartva a hagyományőrzést, a hagyományápolást. A fesztivál azóta több településbe járt, de a 15. jubileumi találkozónak ismét Pálháza adott otthont. A résztvevő mintegy 160 gyermek 6 művészeti ágban mutatkozott be. A fesztivál dr. Kövér László, az országgyűlés elnöke, a Klebelsberg Intézményfenntartó Központ Pálházaváros önkormányzata, valamint Antalóczi Attila alapító védnök támogatta. A fűzéri templom torony, jaj, de messzire ellátszik. Zsombi a fűzéri Perényi Péter általános iskola tanulója. A Nemzetközi Gyerekfesztiválon egy a fűzéri dalokból összeállított nótacsokorral mutatkozott be. Nekem nagyon tetszett ez a fűzéri templomtorony, meg ez a réten is. Kitől tanultad ezeket a dalokat, amiket énekeltél? Apukámtól. A jubileumi fesztiválon a felvidéki Borsi és Bodrogszerdahely, a Hegyközi Mikóháza, Hollóháza, Fűzér, Kovácsvágás, illetve a házigazda Pálháza általános iskoláinak tanulói vettek részt. Dr. Hörcsik Rihárd, a Baúj Zemplén országgyűlési képviselője a rendezvény megnyitóján arról beszélt, hogy fontosak a gyerekfesztiválok, hiszen a jövőben azokra a diákokra hárul a néphagyományaink továbbadásának feladata, akik most erre az eseményre készültek, ráadásul a most megtanult táncok, dalok, történetek később felnőttként szülőföldjükhöz kötik a most színpadra álló gyerekeket. Amit fiatalkorban elraktároz az ember, az bizony előjön talán a nehéz időkben, talán több száz vagy ezer kilométerre innen a hegyközből elszármazván, de mégis fontos jelzi az, hogy hova tartozunk, hova tartozik az a gyerek, hogy ne felejts el, honnan jött. A Pálházáról indult gyerekfesztiválnak az elmúlt évek során valamennyi a fesztiválon résztvevő település otthont adott. A jubileumi eseményen mintegy 160 kisiskolás mutatta be tehetségét. Az első kezdeményezés, amik 15 évvel ezelőtt indultam, elsőkorban azt akartam megmutatni, hogy a vidék is élni akar. És a vidéki gyerekek ugyanolyan tehetségesek, mint akár a fővárosiak, vagy bármely más nagyvárosi gyerekek.
Ezen kívül, ami egy nagyon fontos dolog volt, hogy egy összefogás jellemezte már akkora szellemi atyákat, valamint az iskolák résztvevőit, akkori településvezetőket, hogy ezáltal is teremtsenek egy határon átnyúló együttműködést intézmények között és települések között. Másfél évtizeddel ezelőtt Antalóczy Attila kezdeményezésére indult el a zempléni térségben az általános iskolás gyerekek kulturális seregszámléje. 15 év alatt több száz gyermek mutatta be tehetségét a fesztiválok keretében. Ha az ember megérint valami, tehát például a tánc, vagy az ének, vagy a vers szeretete, versmondás, akkor az egész életében szeret majd táncolni, verset mondani, énekelni. Na most ezért nagyon fontos, hogy ezeket a képességeket megszerezzük, vagy átadjuk, vagy megtanítsuk a gyerekeknek. A 15. jubileumi gyerekfesztiválon a korábbi évek hagyománya szerint néptáncban és népdaléneklésben, vers és prózamondásban, hangszeres előadásban és népi játékok bemutatásában vetélkedtek a gyerekek. Biszku Béla egykori belügyminiszter büntetőperének részleteiről tartott előadást a volt sátoragyaújhelyi diák Zinner Tibor a Városi Könyvtárban. A jogtörténész, mint szakértő vett részt a kommunista belügyminiszter perében. Háborús bűncselekmény, bűnpártolás és több ember ellen elkövetett emberülés, lőszerrejtegetés, kommunista bűncselekmények feldicsérése. Ezekben a pontokban emeltek vádat Biszku Béla volt kommunista belügyminiszter ellen még 2014 márciusában. A nagy sajtóvízhangot kapott ügyben dr. Zinner Tibor jogtörténész, mint az egyik szakértő vett részt. A volt újhelyi diák korábban már tartott előadást Biszku ügyben szülővárosában, most a vádlott halála után a bírósági per lezárása újra eljött és elmesélte, ő hogyan látta ezt a pert belülről. Miközben a sajtóban ez úgy lett tálalva, mintha egy monsterejű lett volna, mintha a közvélemény érdeklődését ez óriási mértékig kiváltotta volna. Ez képes volt olyan tárgyalási nap, hogy a perben szereplő hivatalos személyeket, tehát a három szakértőt, ügyészt, ügyvédet és a háromtagú bíróságot beleértve ketten vagy hárman voltak a közönség soraiban, akik nyilvánvalóan a vádlottnak valamilyen fajta hozzátartozó voltak, vagy a sajtó képviselői, tehát teljes érdektelenség mutatkozott. Biszku Bélát első fokon 5,5 éves szabadságvesztésre ítélték. 2015. június 1-én másodfokú végzéssel hatályon kívül helyezték az elsőfokú ítéletet, és új eljárás rendeltek el. December 17-én megismételt elsőfokú eljárásban háborús bűnökért 2 év 3 évre felfüggesztett börtönbüntetésre ítélte a fővárosi törvényszék. Másodfokú eljárásra azonban már nem került sor, mert a vádlott meghalt. Más, amikor egy történész fogalmaz, és más, amikor az igazságszolgáltatás képviselői mondják ki ugyanezt a szót, a történész más dokumentumok, más iratok alapján, és nem egy hatályos joghoz, hanem egy adott világhoz, egy adott rendszerhez viszonyítja maga álláspontját, a jog pedig meghatározott paragrafusok közepette állapítja meg mindazt, amit pro vagy kontra egy illetőről kimond. Miután nem született jogerős ítélet, innentől kezdve Biszku Béla a hatályos magyar jog alapján nem bűnös. A jogtörténész hozzátette, az idő már csak a történészek ítéletét teszi lehetővé, hiszen a 70 éve történt események jogi rendezésére közvetlenül a rendszerváltás után az 1990-es évek derekán lett volna mód. Híradónk végén nézzük még egyszer legfontosabb híreinket egy-egy mondatban. Misztériumjáték, kosztümös felvonulás, érseki szentmise, pünkösdi Szent Erzsébet ünnep Sárospatakon. A Kálvária képekben festményeket ajándékozott egy újhelyi művész Sátoraljóújhely önkormányzatának. 15. jubileumi nemzetközi gyermekfesztivál Pálházán. Kedves nézőink, Önök az Emplén Televízió híradóját látták, megtisztelő figyelmüket munkatársaim nevében is köszönöm. Frissírekkel legközelebb holnap este várjuk Önöket, tartsanak továbbra is velünk viszontlátásra.